Latarka. A koncepció, nyitottság, dinamika és interdisziplinaritás. Na ezt világosabban, vagyis világítsuk meg a dolgokat latarkával, azaz zseblámpával, ugyanis ezt jelenti magyarul. A latarka persze egy kiállító tér a Budapesti Lengyel Intézetben, amely hónapról hónapra igyekszik fiatal hazai és nemzetközi művészek alkotásait bemutatni és formabontó kiállításoknak helyet adni. A program összeállításáért felelős kurátori munka legfőbb alapelve a sokféleség és az egymással párbeszédet folytató művészeti ágak között a határátlépések bemutatása. A latarka tere, galéria és találkozóhely jellegének köszönhetően a művészeti élet szereplőit és a művészet iránt érdeklődőket aktív, rendszeres jelenlétre ösztönzi. A négy kurátor világít rá, hogy hogyan megy itt a munka. Kezdetek az egészen 2008-ban kezdődtek, ugye, amikor megalapítottunk a Művész Pincét, és körülbelül másfél vagy két évig működött a helyszín, frissen diplomázók voltunk, és ismerősöket, a művészeket, aki egyetemre járták, kiállítottunk, csináltunk nagyon sokféle programot, nem csak kiállításokat, de koncertek, beszélgetések, prezentációk, vetítések, minden, ami érdekes volt, és gondoltam, hogy nagyon jó lesz itt csinálni, és utána több évvel később, 2013-ban akkor megalakult az igazi Latarka nevű kiállító helyiség, kartásművészeti galéria, és akkor elindult egy ilyen nagyon-nagyon intenzív szervezési időszak. Két hetente nyitottunk egy új kiállítást, körülbelül másfél-két évig így csináltunk programot, ami elég sok munkával járt. Mostanra lelassítottunk, már körülbelül 3-4 hétig tartanak a tárlatok, és más szempontok most nekünk fontosak, inkább a minőségre, a kidolgozottságra, érdekességre koncentrálunk. A névváltoztás is direkt volt, hogy nem egy nosztalgiát akartunk, vagy egy régi dolgot folytatni, hanem egy teljesen új koncepcióval, idősebben, koncentráltabban, úgymond kurátori szerepeihez is felnőve elkezdtük folytatni a latarkát, és most jelent meg a Platán Latarka 3 éves összegzése, ahol 63 projekt, közel 500 művész fordult meg az általunk szervezett külsős és belsős programokban. Tényleg az volt a szempont az elején, hogy ugye minél jobban forogjon ez a név, minél több művész megmozgassunk, a közönségnek a legszélesebb rétegeihez eljussunk. És tulajdonképpen alapvetően ez is volt a célja a galéria alapításnak, ennek a kiállítótérnek az alapításához, mert ugye a Platán Galéria az, ami a fő kiállítótere a Lengyel Intézetnek, és egy picit talán beálmosodott ez a fórum. És Katarzyna Szitko, a Lengyel Intézet igazgatója, úgy döntött, hogy ezt egy kicsit fel kéne rázni, és akkor kereste meg Tomeket, hogy mit szólna ehhez a lehetőséghez, ugye csinálták ezt a művészpincét korábban, és tulajdonképpen minden adott volt. Tehát az infrastruktúrális hátteret azt az intézettől kapjuk, a szellemi munkát azt mi négyen tesszük bele, és a tartalmat azt pedig a művészek biztosítják. Úgyhogy ez a hármas garantálja azt, hogy itt mindig történjen valami. A népszerűségének pedig másrészt az oka, hogy a város, sőt, talán az ország legjobb kiállító helye. Nagymező és az András út sarkán vagyunk, ami azt jelenti, hogy itt minden megnyitó egy társadalmi esemény tulajdonképpen, ami kifolyik az utcára, a galériaterekbe, úgyhogy ez nagyon gyorsan közkedvelté vált. Rengeteg nemzetközi kiállítás volt, nemzetközi kapcsolatokra törekszünk az elmúlt másfél évben, hogy magyar és külföldi művészek művei találkozzanak együtt, magában a kiállításon, és a népszerűsége valószínűleg a galériának ennek is köszönhető, hogy a közönség is már megszokta, hogyha ide lejön, akkor általában magyar és nemzetközi művészeknek egy párbeszédét, akik fizikálisan is jelen vannak. A közönségünk az teljesen vegyes, minden kiállításra más jön el, ami nyilván köszönhető a frekventált helyünknek, de
nyilvánvalóan a programoknak és a művészek által megtöltött tartalom ez hozzájárul ahhoz. Ami régen egy ilyen, tényleg a művészpince az egy csodálatos dolog volt, mert fiatalok voltunk és az egyetem barátainkat állítottuk ki, és egy két hetente egy ilyen, úgymond jó értelemben buli volt és egy találkozási pont, mert akkor mindenki tudta, hogy két hetente művészpince, péntek, minden kiállítás pénteken nyitottuk, ez egy program volt, amit itt el lehetett indítani a hétvégét vagy a péntek estét. Jó volt, de hát utána az ember felnő, kinő belőle, és ma már nem akarom magam is, hogy egy koncentráltabb dolgot viszünk, aminek már egy szakmaisága is megjelent a szakmában. Úgyhogy ez nem egy, oké, egy baráti galéria, de már túlnőtt azon, hogy egy hobbi galéria a haveroknak, hanem hát nekünk is érdekünk és célunk az, hogy minél több olyan dolog valósul meg, ami már szakmai, úgymond. Mind a négyen más-más dolgot viszünk így bele, persze néha így kompromisszumokat kell kötni, de hogy próbáljuk, hogy minél több szempontból, minél többféle művészt megszólítani, illetve megismerni. Tehát, hogy ez a közösségi hely ebből a szempontból még mindig úgy működik, csak most már sokkal jobban, ahogy az Ákos is mondta, sokkal jobban koncentrálva. Azokat, amit úgy érzünk utólag, hogy a művészpincében mondjuk a gyermekdett dolog volt talán, vagy nem annyira átgondolt, ezek mára már úgy érzem, hogy ezek egy ilyen, már ezekből tanultunk, és ez már egy kinőtt dolog, és már sokkal kiforrottabban tudunk az ötleteket így megvalósítani, a kurátori munkát így elvégezni, a művészekkel való kommunikációt kialakítani, illetve felvenni velük a kapcsolatot, akiket esetleg nem ismerünk. Ugye én úgy érzem, hogy abban van a Latarkának többek között az erőssége, hogy mind a négyen így alkotó emberek vagyunk. Tehát, hogy a István, mint építész, hárman pedig festőművészként látjuk olyan, tehát egy kiállításnak a kurátorkázása közben, vagy szervezése közben látunk olyan dolgokat, amit mondjuk egy galériás lehet, hogy nem egyértelmű számára, mivel hogy nekünk mind a két oldal egy ismerős út, tehát ismerős művészként, és most már egy jó pár éve ismerős, mint kiállítás szervezőként egy adott koncepciót, vagy egy kiállítást létrehozni. Én vagyok itt az egyetlen kakukktojás, már nem képzőművészként dolgozom, hanem építészként, és már csak a szakmából kifolyólag is ugye én alapvetően arra fókuszálok, hogy összekapcsoljam a különböző történéseket, művészeket, korosztályokat, és talán ez egy plusz szín, ami a többiekhez képest itt meg tudott jelenni. Elkezdtem főleg fotográfiára koncentrálni, több olyan nemzetközi fotókiállítást igyekeztem szervezni, ahol több külföldi művész is részt tud venni. Főleg a lengyel művészeket próbálom, Lengyelországból, Idát, Csábítonyi, Krakóból, Varsóból, Gdańskból érkeznek. Hát minden alkalommal próbálunk kinyitni, mindig új művészeket keresünk, vagy akit már ismerve megjelították, azokat új kapcsolatból tenni, a munkákat másképpen, másféle koncepcióval, tematikával megmutatni. Én nem vártam, meg szerettem azokat a projekteket, amik kifejezetten a Latarka pincének a terére szerveződtek, installációk, vagy olyan helyi specifikus kiállítások, amik
amik erre nem egy YCube-ba alakulnak. Hát nyilvánvalóan utána változtak a dolgok, és elkezdtünk nemzetközi kiállításokat is csinálni. Én is éltem külföldön, ott megismerkedtem művészbarátokat, ők ellátogattak Budapestre, akkor kiállítást az a barcelonai művészekkel, Barcelonában élő argentin, görög, olasz művészek állítottak ki. És művészemmel most már, aki egy erős koncepcióval kell, és nagyon szeretjük, hogyha térspecifikus, többen összefüggéseket keresnek, egymás közt úgy mutatják be, ami, mivel ez nem egy kereskedelmi galéria, ezt azért hozzá kell tenni. Itt azért sokkal szabadabbak azok a feltételek, amiket a művészek meg tudnak teremteni. Itt lehet kísérletezni, ez egy ide projektkiállításokat lehet hozni. Itt tétnek nem a kereskedelmi szempontokat figyelembe vévő tényezőkkel lehet kiállítani műveket. Nem azok az elvárások, és ezek meg is valósulnak mindennyiünk projektjénél, én úgy érzem, és ezért is szeretik a látogatók meg a művészek is, mert itt lógathatnak, furhatnak, ha kell leverik a falat, utána vissza kell falazni nyilvánvalóan, és az még egy szerencsés helyzet, hogy az intézettel nagyon jó a kapcsolatunk, és évről évre egyre jobban tudunk ilyen kis felújításokat, innovációt belevinni a térbe, hogy most már megosztottuk, hogy az első térről leszettük a mennyezetet, ott egy ilyen más teret, egy ilyen sötétebb grafikai teret tudtunk kialakítani, hogy ez is mozgásba hozza. Gipszkartonozzuk le azokat a falrészeket, ahol még nagyobb képeket jobban lehessen használni a videómunkákhoz akár. Úgyhogy mindig vannak egy-két dolog évente, amivel bővül a galéria, és ezáltal bővül minden a művészek szempontjából is. És ma már azért a Latarkában egy művész kiállít, akkor az egy portfóliójában az egy jó dolog. Sikerült összegezni egy ilyen szép kis katalógusunkba, amit most fél éve ezen dolgoztunk. Kis katalógus körülbelül 100 oldalas, és az összes a három éven át létrehozott kiállítás bemutatja a Platán és a Latarka galériában. A katalógus a Lengyel Intézettel kiadtunk. Körülbelül 65 kiállítás és 500 művész, akit itt részt vett összes tárlatokon egy-egy oldalon összegezve két nyelven, magyar és angol nyelven bemutatja röviden a tárlatokat, hogy egy kis akcentust, egy ízelítőt adva a működésére. Azt igyekeztem, hogy nagyon színes legyen, nagyon sok fotó, tehát aki nem ismeri a tevékenységet, így közelebbre vinni képével, érzéssel, megmutatni mindent, amit úgy próbáltunk megmutatni ezen az utolsó éveken, és remélem, hogy lesz ennek további folytatása. Remélem, nem kell három évet várni, hanem már lehet akár évente is tudunk kiadni egy ilyen kis katalógus, egy egész sorozatot tudunk létrehozni a következő kiállításokkal. Hát egy szóval, ha viccesen, de inkább komolyan szól, szerintem a Latarka nem kiszolgál, hanem teremt. Most értem azt, hogy nem kiszolgálunk bizonyos közögeket, nyilván kiszolgáljuk a saját egónkat vagy ízlésünket, de megpróbálunk teremteni egy olyan, nem csak közeget, olyan kiállítást, olyan szellemi
dolgot, ami nem biztos, hogy van. És ez az Ákosra visszatérés lehet, hogy mi azért is csinálunk máshogy dolgokat, más úton, más módon, mert mi művészből lettünk úgynevezett kiállítás szervezők, és nem tanítottak minket érettségi utánra, hanem egy külön ösztönös út vitt rá minket arra, aminek nyilván voltak buktatói, de inkább pozitívumai vannak, és ezért vagyunk mi egy kicsit mások. Mi nem érdünk meg attól, ha a földre kell tenni egy festményt, hogyha annak úgy van a koncepciója a térben. Most ez egy ilyen profán dolog volt, de azért ez is fontos megjegyezni, hogy igen, amit az Ákos mondott, hogy mi alkotó emberenként szervezünk, és ebben is mások vagyunk, mint nagyon sokan ebben a városban. Hát, hogy maga a szervezés is egy alkotó folyamat, egy teremtés. Tehát, hogy én ebben érzem azt, hogy tehát az, amit az Ákos mondott, hogy tehát egészen máshogy állunk, mert nem tanultuk, hanem festőként közelítettünk, vagy képzőművészként közelítettünk így, hogy lehetne egy igazán színvonalas jó kiállítást létrehozni, és a másik oldalról közelítettünk a dolog felé. Nekem tényleg egy küldetés az, hogy az építészettel és a művészettel együtt elérni olyan embereket is a kortárs művészet terén, akik eddig egy kicsit idegenkedtek ettől, és azt kell, hogy mondjam, hogy működik. Thank you.